Jó napot, podalálom vagyok, és itt a rollicse. A narancsárga odilom markot. Ó, odi végdugó. Kék Blanc Smith kormány. Még vannak rajta ilyen karkötők. Nagyon cuki. MGP kétcsavaros kormánybilincs fehérbe. Nagyon jó. Akkor District fejcsapály. Nagyon szexuális. Piros med matrica. Ő is ezt tartozik? Phoenix, piros Phoenix CNC villa. Új blunt kerék, 220 forintos csapágyakkal. Szintén gecő, jó? Mad lap. Bazd, most lájtottam, mert megleptél. De hülye vagy? Mad lap. Az aja kicsit el van kopva. Meg ott van rajta egy repedés is. De még mindig nagyon jó. MGP fék van rajta. Ami nem mozog, full patent. Ez pedig a lábam. Blunt. Piros-fekete blunt kerék, elől és hátul is, az elsőt nem mondtam. És Piros markoda, flick, piros-fekete csíkos, egyedi ragasztással lévő grip tape. Na hát, menj már innen. Ez itt a rollicse, és ezt tudod. Dobjad! Cső! Cső!